Fiúk, lányok, itt Gava VR, Budapest egyik különleges pontjáról. Míg sokaknak a csodás pesti panoráma egyet jelent a Citadellával, kevesen tudják, hogy innen a Tabán széléről is szinte ugyanolyan szép kilátás nyílik a városra. Ugyanúgy láthatjuk például a Dunát, túloldalán Pestet, ezen a partján pedig itt velünk szemben a Budai várat. Köztünk pedig egy völgy húzódik, alján az egészen Nagykovácsiból eredő ördögárokkal. De erre még visszatérünk kicsit később. Ugyanis még mielőtt alászállnánk az árokba, nézzünk körül itt fent a hegyen, a filozófusok kertjében. Az itt látható szoborcsoport egyik fő üzenete a tolerancia és a béke, a világ különböző vallásainak képviselőit formázva meg. Így kapott helyet többek között Echnaton fáraó, Jézus Krisztus, Buddha és Lao Tse szobra is, középen a világ mindenséget és egységet jelképező gömbbel, arra utalva, hogy a történelmi koroktól és vallásoktól függetlenül tulajdonképpen ugyanarról a közös Istenről van szó. 2001-es felállításával ez a szoborcsoport a környék legfiatalabb látnivalója, ám a Tabán története egészen a honfoglalás koráig nyúlik vissza, úgyhogy ezek a hegyoldalak sok mindent láttak már az évszázadok során. Elsőre, ha itt körülnéztek, talán azt hihetitek, hogy valahol egy külső kerületben állok, pedig valójában ez a történelmi Budapest egyik központi része, nagyjából a Budai vár, a Gellért-hegy és a mögöttem található Erzsébet híd által határolt területen. A Tabánban egyébként az 1930-as évekig kis vályogházak álltak, köztük kacskaringós kis utcák vezettek. A területet pedig az ördögárok szelte át, melynek patakja többször is elárasztotta az itteni lakónegyedet. Az egyébként szennyvízgyűjtőként is funkcionáló csatornának az utolsó szakaszát még az 1800-as évek második felében befedték, és onnantól kezdve a benne lévő patak láthatatlanul a felszín alatt haladt tovább, mert az Erzsébet hídnál ömlött bele a Dunába. A történelem során fontos szerepet játszottak a környéken fakadó melegvízforrások is. A török korban számos fürdőt építettek, illetve már Mátyás korában is közvetlen utak vezettek ki a várból a Gellért-hegyi forrásokhoz. Fürdőket mind a mai napig találunk a környéken, lejjebb van a Rudas, illetve itt velem szemben pedig az éppen üzemen kívül álló Rácz-fürdőt látjátok. Nevét egyébként a környéken élő rácokról, azaz szerbekről kapta. A Dunához közelebb érkezve itt találjuk Erzsébet királyné szobrát, ám a Döbrentei tér rejtett titkokat is tartogat a föld alatt. Ugyanis valahol épp itt torkollik a Rácz-fürdő melegvizes csatornája az Ördögárok patakmedrébe, és azon keresztül folyik bele aztán a Dunába. Természetesen ebből mi most mit sem látunk, ám izgalmas belegondolni, hogy milyen csatornarendszer húzódik meg itt az utcák alatt, benne a hömpölygő termálvízzel. Csak itt lent a rakpartnál pillanthatjuk meg az ördögárok végét, és alacsonyabb vízállás esetén akár jobban meg is közelíthetjük azt. Gyakorlatilag a Hűvösvölgyi úton az Akadémia nevű villamos megállónál tűnik el nyomtalanul, és onnantól kezdve bő 5 kilométeren keresztül halad az utcák alatt. Úgyhogy ha valakiben bármikor felmerült a gyanú, hogy mégis hova tűnik onnan a patak, hát ide. Velem szemben láthatjátok a kivezető nyílásnak az oldalsó falait. Szerencsére 2009 óta ezen a csatornán már nem érkezik több szennyvíz, ugyanis akkor épült meg a csepeli szennyvíztisztító. Azóta nagyjából a Rácz-fürdő magasságában egy oldalág vezeti el az addig lefolyó szennyvizet, ami itt a rakpart alatt folyik aztán el egészen Csepelig. Előtte azonban tényleg itt velem szemben folyt be minden tisztítatlanul a Dunában. Ma már csak főleg a Rácz-fürdő vize érkezik ebből a csatornából, ami, ahogy korábban meséltem, a Döbrentei tér magasságában a szennyvíz leágazást követően csatlakozik be a rendszerbe. Innen a hídról is szépen látszik a torkolat, de ha már így lejutottunk a Dunához, ne felejtjétek el megnézni előző kis videómat se, ahol a híd túloldaláról indulva végigjárjuk azokat a pesti területeket, amiket annak idején elöntött a ma már csak békésen folydogáló folyók. És ha nem szeretnétek lemaradni a további izgalmas kis videóimról sem, mindenképp iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, ahol sok behind the scenes anyag, eseménybeszámoló, városnéző és egyéb tartalom is vár rátok. Ehhez hasonló a 360 fontban. Gava VR-t láttátok, hallottátok, találkozunk legközelebb is!